Kisteleki Mihály gépészmérnök vagyok, nyugalmazott MÁV igazgató, szeretem a vasutat és a motorvonatokat. Újpesten születtem, amely akkor egy önálló város volt. Kb. 80 000 lakója volt, és egy rendkívül dinamikus ipari háttérrel rendelkező város volt. A kinoingyárral, az Egyesült Izzóval, a magyar pamutiparral, stb. És volt még egy nagyon érdekes dolog, amiről kevesen tudnak, hogy itt a bútorasztalosok voltak a leggazdagabb emberek, és az ország leghíresebb bútorasztalosai is itt voltak. Tehát magyarul egy élénk város volt, ahol a közlekedés tulajdonképpen két ágon forgott, volt a kerékpár, és volt a villamos. Közel laktunk a villamoshoz, az 55-ös villamoshoz, és sokat utaztam rajta. Nagyon megszerettem ezt a közösségi közlekedést, és igazándiból a közösségi közlekedést vált a mániámmá egész életemre. De ez nem csak a villamossal volt összefüggésben, hanem összefüggésben volt azzal is, hogy a nagyapám a Ganzgyárban a villamosok gyártásával is foglalkozott, aztán később a Budapest-Újpest-Rákospalotai villamosvasútnak, tehát BURV vasútnak a munkatársa volt, tehát őtőle is hallottam sok mindent, és a közelünkben volt a Váci vasútvonal, ahol én rengeteget nézegettem a gőzmozdonyokat, meg a tehervonatokat, meg a személyvonatokat. Édesapámmal éjszakánként szenet raktunk ki a vagomból, a Rákospalota-Újpesti állomáson, tehát igen markáns kapcsolatba kerültem a vasúttal annak idején. Oda tesznek egy nyitott teherkocsit, dugit tele szénnel, és ki kell rámolni lapáttal, a szívlapáttal megfogni és kilapátolni, és addig lapátolja az ember, még kiürül, és mikor egy nagy kupac van ott, akkor arrébb kell tolni a kocsit. És egyrészt egy iszonyatos fáradtságos munka, másrészt pedig egy nagyon érdekes tanulság volt számomra, hogy akkor tanultam meg, és azóta is tudom, hogy a vasúti sín és a vasúti kerék közötti kapcsolat az sokkal kevesebb ellenállást jelent, mint a gumikerék meg a út között. Tehát magyarul ketten apámmal el tudtuk tolni a kocsit, amikor szükség volt rá. A vasúti sín és a vasúti kerék közötti ellenállás az sokkal kisebb, mint a gumikerék és a közút között. Körülbelül 5 része. És ebből következik az, hogy a vasútnak óriási energetikai előnyei vannak a közúthoz képest. Mert negyed annyi energiából, negyed ötödennyi energiából viszi el ugyanazt a tömeget. Tehát ez aztán később tulajdonképpen mind a mai napig egy óriási előnye a vasútnak, mert az energia megtakarítás szempontjából ez egy nagyon alaposan kiaknázható előnye a vasútnak. Kisteleki Mihály nem csak a gyakorlatban ismerte meg a közlekedés törvényeit. Először elvégezte a technikumot, közlekedésgépész lett, majd a Műszaki Egyetemen a gépészmérnök karon vasútgépész ágazaton végzett. Na most a Budapesti Műszaki Egyetem elvégzése után volt egy ilyen állásbörze az egyetemen, ahol ott üldögéltünk, és jöttek mindenféle emberek, akik szakértőket és fiatal mérnököket akartak elvinni. És egy csodálatos ember, egy Lovász István nevű úr, aki éppen ott járt és egy munkatársat keresett, odaült mellém és megkérdezte, hogy nem akarok-e a Hévnél dolgozni. Mondtam, hogy jó, hát próbáljuk meg, semmi akadálya nincsen. És akkor bekerültem a Hévhez egy ilyen fejlesztési irodába, és rendkívül sokat tanultam a vasút egészéről. Aztán amikor változott egy kicsit a helyzet, akkor engem kihelyeztek a Cinkotai járműjavítónak a vezetőmérnökévé. Na, a vezetőmérnökséget azt úgy kell érteni, hogy egy mérnök volt, az én voltam, tehát az volt a megszólításom, a mérnök elvtárs, így. Tehát mi az, hogy vezetőmérnök? Hát nem volt másik. Sőt, az egész vonalon nem volt másik, tehát az egész cinkotai vonalon nem volt még egy mérnök, tehát ha a pályásoknak is valami gondjuk volt, akkor is engem kerestek, és voltak konzultációk itt is.
És akkor már, de mikor még benn voltam a központban, már megkezdődött egy óriási fejlesztési tevékenység, a hévnek a feltámadása, mert a hév akkoriban kicsit nagyobb hálózattal, mint ma működött, és rengetegféle össze-vissza járművel működött. Ezek nagy része magyar gyártmányú voltak németek, és ez az amaz, innen-onnan összeszedtek mindent. Még a vidéki villamosoktól is beszereztek járműveket, amelyek már nem kellettek, tehát miskolci meg debreceni járművek is jártak a hévnél, sőt pécsiek is. És akkor döntés született arról, hogy a hév szerezzen be új járműveket, modern új járműveket. Na most az akkori főnököm, ez a Lovász István megtervezett egy ilyen új modern járműtípust, ott házilag egy öreg mérnök kollégám, 3 kollégával összeállították ennek a dokumentációt, és a hév csinált magának egy darab 2 kocsiból álló szerelvényt házilag Budafokon. Ez volt a prototípusa az úgynevezett M9-es motorvonatnak, amiből aztán később sorozatgyártást csináltunk már közösen, és azért mondom több első személyben, mert én is közreműködtem benne. Tehát Cinkotán, meg aztán később Szentendrén egy járműgyártási folyamat kezdődött, aminek az lett a vége, hogy lett 27 ilyen M9-es szerelvény. Ezek elkészültek 1964-65 környékén, 66 környékén, és az a megdöbbentő, hogy abból 7 darab mind a mai napig a Csepeli gyorsvasúton még közlekedik. Tehát roppant egyszerű kiszámolni, hogy kb. 55 évesek, és ma is mennek, hál' Istennek. Nagyon ügyesen megszerkesztett járművek voltak, az akkori időknek megfelelően, modern és korszerű járművek voltak, és azért is nagyon jók voltak, mert nagyon sok ajtajuk volt, tehát a gyors utascserét biztosították, tehát oldalanként 4 kétszárnyú ajtó volt. A hév, vagyis a helyi érdekű vasút Magyarország közlekedés történetének egyik legérdekesebb darabja. Nem csak Budapest, de több vidéki város körül is saját hálózat épült ki. Az összes hév jellegű vonal hossza elérte a 11 000 kilométert az első világháború végéig. Ráadásul azok villamosítása már az 1910-es évek elején megtörtént. Ezek közül ma csak a budapesti hálózatot nevezzük hévnek. A vonalak közül talán a cinkotai az egyik legfontosabb. A mai napig a baloldali közlekedés szabályai szerint szállítják az utasokat, és egy másik különbség is megfigyelhető. Magyarország legmeredekebb vasútvonala az a vonal, amelyik Cinkotától fölmegy Kerepesig. 35%-es emelkedő van, ami Magyarországon nincs több sehol. Kisteleki Mihály 5 év után a hévtől átigazolt a MÁV-hoz. 1967-től egészen nyugdíjazásáig, és még utána is a vasúttársaság vezérigazgatóságán és különböző intézeteinél dolgozott. Elmentem a MÁV-hoz a hévtől, méghozzá saját elhatározásból, mert úgy láttam, hogy színesíteni kell a világot, vagy az életemet. És elmentem a Vasúti Tudományos Kutatóintézetbe egy járműkísérleti osztályhoz, ahol 2 éven keresztül gyakorlatilag járműkísérletekkel foglalkoztam. Akkor voltak újak az M40-es dízelmozdonyok például, meg már a V43-asokkal is végeztünk kísérleteket, vizsgálatokat, féktechnikai vizsgálatokat, energetikai vizsgálatokat és sok minden olyasmit, amit egy mérőkocsiban beszerelt mérőrendszerrel meg lehetett vizsgálni, és ami aztán később a járműveknek az üzemeltetésének a mindennapjait megalapozták ezek a vizsgálatok. Aztán utána bekerültem a vezérigazgatóságra, hát ott szépen sorba haladtam a magam útján. Feladat akadt bőven, hiszen a II. Világháború utáni iparosítás miatt a vasút még nagyobb szerepet kapott, mint korábban. A Szovjetunióból érkező nyersanyagok vagy az elkészült acélipari termékek szállításánál csak a vonat jöhetett szóba. Eljött egy nagyon nehéz időszak, az az 50-es évek közepe vége volt, amikor az akkori gazdaság, amely igen szoros összefüggésben és kapcsolatban volt a szovjet gazdasággal, rengeteg dolgot vállalt magára közlekedési szempontból. Ok nélkül ezen lehet vitatkozni, de volt olyan időszak, hogy naponta 38 tehervonat jött Záhonyból a ország belseje felé, 38 darab tehervonat átlagban. Annak egy része Nyíregyházán ketté vált, egy része elment a Miskolci, tehát a borsodi iparvidékre, a másik része jött tovább, és ez óriási konfliktusokat okozott. És a konfliktusok azért
csúcsosodtak ki az 50-es évek, 60-as évek végén, 60-as évek elején, mert szegény gőzmozdonyok eljutottak a csúcsig. Tehát a gőzmozdonyból már többet nem lehetett kihozni. Se teljesítményben, se mennyiségben a gőzmozdony igényes, a gőzmozdonynak meg kell állni, mert vizet kell venni, meg szenet kell venni, és hát a teljesítménye is korlátozott. És ekkor jött az a bizonyos időszak, amikor, hogy úgy mondjam, közlekedési csőd kezdett kialakulni, mert közút még nem volt. A vasútnak kellett mindent cipelni, de a vasútnak meg kellett újulnia azért, hogy ezt a feladatot el tudja látni. És akkor indult el a dízelmozdony beszerzés, meg a villamosmozdony beszerzés. A svéd Nohab mozdonyoknak a beszerzése ekkor történt meg dízelmozdonyként, és rengeteg feladatot tudtak ellátni az első időszakban. És a V43-as mozdonyok, amelyek a mai fő teherhordozó mind a mai napig. A V43-as mozdonyok azért érdekesek, mert szinte elsőként vette a magyar vasút meg azokat a mozdonyokat, amelyeket akkor egy ilyen munkabizottság gyorsan összeállított, mert a franciák kísérletezték ki ezt a félvezető irányítós rendszert, és a magyar ipar ezt megkapta licencként is. Tehát ez óriási eredmény volt, mert egyrészt jöttek mindjárt az új mozdonyok, amelyek a segítséget megadták a vasútnak a gondjaihoz. A másik része pedig az volt, hogy egy hazai gyártás is elindult, amelyik a hazai iparnak a, hogy is mondjam, csak megtermékenyítését jelentette a szó legszorosabb értelmében. Tehát rengeteg sokat fejlődött a technológia, aztán akkor sikerült, hál' Istennek, odáig eljutni, hogy egységes járműveket szerzett be a MÁV, mert 379 darab V43-as szerzett be. Tehát a járművek egységességét is biztosítani lehetett, hogy Nyíregyházától kezdve Szombathelyig ugyanolyan fajta járművek működtek, és a fenntartásuk, alkatrészellátásuk szempontjából egy óriási előny volt. Akkor ilyen 260-280 millió utas volt évente, és az áruszállításban pedig 132 millió tonna volt, amelyik most 40, 42, 45, 50 ilyesmik. Az utas pedig most 140-150 környékén van. Kisteleki Mihály több nagy változást is megélt a MÁV-nál. Például, amikor a vasúti szállítással szemben a közúti fuvarozás egyre nagyobb teret nyert. A személyvonatokról pedig egyre többen szálltak át saját autóba. Bekerültem egy mozdonyosztályra, ahol mozdonyokkal is foglalkoztam, de az egy rövid időszak volt, és utána én lettem a gépészeti szakszolgálatnak a vezetője. Az akkor egy önálló csapat volt. Járművek üzemeltetése, javítása, fenntartása, járműjavítók üzemeltetése, mindaz, ami ehhez kellett. Ez tulajdonképpen igazándiból akkor egy olyan 32 000 ember volt, és annak a működtetése, üzemeltetése, vezetése, irányítása azt tartott a gépészetre, de akkor indult, amikor én oda kerültem, akkor indult a nagy leépülés, és az áruszállítás, még a személyszállítás is visszafejlődött, tehát tulajdonképpen akkor abban az időszakban elég sok visszafejlesztést kellett csinálni. Átalakultak az igények. Az államvasútnak is változnia kellett. Alkalmazkodnia a piaci elvárásokhoz. Akkor kezdődött a harcnak a feléledése, mert a régi vasútás ez úgy volt vele, hogy hát nekem a szolgálati időmben ugye van 12 vonat, akkor elmegyek haza és kész. Na, hogyha óránként van 4 vonat, akkor nem 12 vonat van, hanem 34, és akkor másképp kell dolgoznom. Tehát az embereknek a fejében is kellett egy nagy jelentős változást létrehozni, ugyanúgy, mint a többi ember fejébe is, mert akkor jött ki a piacgazdaság. És a piacgazdaság az a vasútit is megérintette, mert én azért vagyok, hogy én utast vigyek meg árut, nem azért, hogy én letöltsem a munkaidőmet és elmenjek haza. Ez egy nagyon nagy harc volt akkor, és a harc sokáig tart, talán még ma is, hogy ez mindenkinek a fejébe belemenjen. Aztán jött egy újabb változás, a motorvonatok elterjedése. Amikor nem mozdonyok húztak maguk után egymás mögé csatolt vasúti kocsikat, hanem az egész szerelvény egybefüggő egység lett, ami kényelmesebb és átjárhatóbb volt. Sok vasutas mégis idegenkedett az újítástól. Megszokták a mozdonyt meg a kocsit. 150 évig. És most megjelenik egy új jármű, amelyik tulajdonképpen teljesen más, mint amit eddig megszoktunk. Ez az egyik dolog. A másik dolog, a motorvonat nem azért jött ide, hogy ugyanannyit mászkáljon, mint a mozdony, hanem, mint mondtam, ugye kisebb vonatokkal gyakrabban, gazdaságosabban. A kisebb szerelvények miatt sűrűbb lett a forgalom. A vasutasoknak is több feladatuk lett. Ami ráadásul nem volt mindig kiszámítható, és minden napszakban egységes. Az elővárosi forgalomban az utas szám az igen dinamikusan változik reggeltől estig. Reggel van egy csúcsidőszak, amikor bejönnek az utasok.
aztán nagy csönd van, aztán délután kezd visszamenni az utas, de az utas nem mindig egyformán megy vissza, tehát reggel együtt jönnek be az iskolások is, meg a dolgozók is, délután meg már külön mennek vissza. Tehát a reggeli csúcsidőszak az rövidebb, mint a délutáni. És ezért a jól kezelt és jól irányított elővárosi forgalomban reggel általában összerakott szerelvények működnek, napközben szólóba, és aztán délután megint összerakva, és este megint szólóban. De most ez megint munka. A mávon belüli konfliktusok ellenére a motorvonatok beváltották a hozzájuk fűzött reményeket. Az utasok között népszerűek lettek. És ez a kisebb egységekkel gyakrabban, gazdaságosabban jármű, ez a motorvonat. Az a motorvonat, ami itt a hátam mögött is látható, és amelyből dízel is, meg villamos variáció is van, és amelyik tulajdonképpen a városban is ezt csinálja, meg a hévnél is ezek végzik a munkájukat. Tehát zárt egységek, mind a két végén vezetőállás, és abban a pillanatban megnyerem a fejpályaudvari gondokat is, mert nem kell sokat vacakolni, mert nem kell kitolni, módon cserélni, körüljárni, hanem mindjárt vissza tudok fordulni. És az egyterű motorvonatnak egy iszonyatos előnye az, hogy a kedves utas oda megy, ahol akart, ott tud leülni, ahol akar, lehet látni, hogy mi történik ott, tehát biztonságosabb, sokkal egyszerűbb a légkondicionálást megoldani, fűtést megoldani, és sok minden egyebet. Ha egyszer új járművet csinálunk, akkor a kedves utasnak az összes egyéb kívánságait is elégítsük ki, például a kokáért, hogy ne kelljen lépcsőn mászkálnia. És akkor a motorvonatnak az alacsony padlószintjét, azt össze lehet kombinálni a peronokkal, és ezért a magyar vasútnál is, meg Európában szinte mindenhol 55 cm magas peronok kialakítása a cél, és azok pont akkorák, hogy a motorvonatnak a szintjére be lehet lépni. A városi villamosnál ugyanez van. Tessék megnézni a KAF villamosokat, ahogy teljesen egy szintbe lépünk be, meg a kombinóval is ugye a peronról. Kisteleki Mihály a Stadler Flirt motorvonatok beszerzését irányította. A svájci szerelvények komfortosabbak, mint az addigi vonatok, és akár 160 km/h sebességre is képesek. Napjainkban a típus a budapesti elővárosi forgalom meghatározó részévé vált. Ezzel tulajdonképpen azt kell mondanom, hogy talán a legnagyobb siker volt, amit életemben elértem, vagy elértünk, mert hát ez nem egyedül egy kis csapat volt, de én ilyen projektvezetőként működtem, és ezekkel tulajdonképpen eljutottunk oda, hogy most már 123 ilyen motorvonata van a MÁV-nak, a GYESEV-nek még 20 most már, úgyhogy ezek nagyon nagy sikerek voltak, és úgy néz ki, hogy ezzel lehetett az elővárosi tevékenységet valamilyen módon frissíteni, felújítani, és nagyon jól kezelhetővé tenni. Kisteleki Mihály a Flirt vonatok sikeres üzembeállítása után nem vonult vissza. Mindig is foglalkoztatták a vasút jövőjének kérdései. Mert szerinte a vasútnak van jövője. Ha figyelembe vesszük a különböző közlekedési rendszerek gazdaságossági és környezetvédelmi szempontjait. Hát 50 év múlva még az lesz, amit most veszünk, mert az egy nagyon érdekes dolog, hogy ezt nagyon-nagyon kevesen, hogy is mondjam, csak gondolják végig sajnos, hogy a MÁV-nál minden döntés legalább 50 évre szól. Mert most mondtam, hogy 35, 40, 45, 50 évig élnek a járművek. Na most, amikor én kitalálom, hogy milyen járművet veszek, és elkezdek vele vacakolni, és csinálom a közbeszerzést, meg ezt, meg azt, meg az amazt, azért 4-5 év. Amikor megjelenik az első darab, akkor az még mindig az első, és utána még ezek a motorvonatok, amiket hátunk mögött látunk, ezek is 7-8 év alatt értek be összességében, és onnan kezdve még 40 év. Tehát magyarul a döntés 50 évre szól, aztán utána mi lesz, azt nehéz megjósolni, csak egy dolgot kell látni feltétlenül, hogy a vasúti közlekedés az mindenféleképpen a környezet szempontjából sokkal jobb és sokkal hatékonyabb, mint a közúti közlekedés. Kevesebb az energiafogyasztása, mint mondtam, negyed annyi, ötöd annyi az energiaigénye, kevesebb a helyigénye, mert 2 vágányon lehet bonyolítani 3-szor akkor a forgalmat, mint egy autópályán, és kevesebb az emberigénye, mert egy mozdonyvezető elviszi a 2000 tonnát, ugye? Kevesebb zajt csinál, kevesebb külső kárt okoz, ez mind-mind előny. Tehát magyarul azt, ami a vasútnál megvan, azt az összes nehézségével együtt, mert nehézkesebb, mint a közúti közlekedés sokkal, azzal együtt tulajdonképpen ki kéne használni, és így együtt lenne érdemes ezt továbbfejleszteni. A nyugdíjas gépészmérnököt nem csak a jövő foglalkoztatja. A múlt, a vasút múltja is sok energiáját leköti. Egyrészt a vasút múltja nagyon érdekes, másrészt a vasút múltjának a megőrzése külön érdekes dolog,
És a harmadik dolog, amiről kevesen beszélnek, a vasútban minden előfordult már, amit most a mostani gyakorlatban használni kell. Tehát nem nagyon történnek új dolgok. Tehát azok, amiket régen az elődeink elrontottak, vagy megjavítottak, azokat át kell hozni, és csak figyelembe kell venni, hogy milyen irányba menjünk, mert nagyon új csodák nincsenek. Ez egy ilyen híd, ami áthozza a gondolatokat a régiből az újban. Kisteleki Mihály évtizedek óta támogatója és aktív tagja a muzeális értékű vasúti kocsik, mozdonyok, épületek, infrastruktúra elemek megmentésére létrejött bizottságnak, ami akkor is kitartott céljai mellett, amikor egyesek nem támogatták értékmentő akcióikat. Volt egy nagyon szép gőzmozdonyunk, a 601-es mozdony, amivel az utolsó darabot egy kedves kollégám, a dr. Heller György nevű úr szeretett volna megmenteni, és akkor elment az akkori vezérigazgatóhoz, aki azt mondta, hogy azt nem lehet, ez nem Bohóc vasút, szó szerint ezt mondta, úgyhogy ezt szó szerint, és ezeket ki kell dobni, ezeket a vackokat. Akkor jöttek a 80-as évek, és a 80-as években kezdtek a gőzmozdonyok kivonulni a gyakorlatból, és mindenki boldog volt, hogy a saját kis gőzmozdonyát kiállíthatta az állomás sarkára. Tehát minden állomáson szinte mindenki kiállított egy ilyen gőzmozdonyt, kipucolták és elbúcsúztak a régi múltjuktól. És miután a 25. meg a 30. 375-ös gőzmozdonyt állították ki, akkor kezdtünk fölébredni, hogy ez nem lesz így jó, hát mindenki ugyanazt teszi ki, és akkor hogy tudunk megőrizni rendszeresen valamiféle múltat. Akkor elmentünk az akkori vezérigazgatóhoz egy csapat, hogy jó lenne már ezt valahogy rendszerezni, és csináljunk egy ilyen kis társaságot, amelyik rendszerezi az egész múltat. Akkor dr. Bajusz Rezső volt a vezérigazgató, a nevét is mondjam, és azt mondta, hogy ez nagyon jó ötlet, hajrá, legyen egy ilyen bizottság, amely bizottság akkor megalakult, ez 1984-ben volt, és azóta működik ez a bizottság, akkor összességében egy olyan 80-100 ember mindig van, akik úgy mozognak, nyüzsögnek. Összeültünk, sokszor, sokan, se pénz, se tapasztalat, illetve tapasztalat csak rutin, se hatalom, se jogkör, semmi, se hatáskör, és elkezdtük összeszedni azokat a járműveket, amelyekről tudtuk, hogy még vannak. És akkor most azt a módszert csináltuk, hogy a járműveknél minden olyan sorozatból egy-egy járművet megőriztünk, amelyik az ókortól még megőrizhető állapotban van, egészen 1990-ig. Tehát amit 90-ig szerzett be a MÁV, vagy a Magyar Vasutak, mert egyesebb is, és ezeket a járműveket védetté nyilvánítottuk, tehát egy hivatalos hatósági védettségi jogkört szereztünk hozzá. Összességében durván 470-480 jármű van védve. Na most azok nagyrészt egy-egy darab, de van ahol kettő, mert például a V43-asból levédtünk 1, 2, 3-at. Tehát az elsőt, amit hoztak Németországból, a másikat, amit az első magyar gyártmány volt, és a legutolsót. És így 3 védve. És hát még üzemel és dolgozik, és viszi a szegedi gyorsvonatot. Tehát vannak üzemben lévők, vannak, amik ki vannak állítva az országban valahol, vannak, amelyek vannak a vasúttörténeti parkba kiállítva, és vannak, amelyek itt mellettünk ebben a csarnokban állnak, és várják, hogy majd felújítások kerüljenek, és az egésznek, az összes levédett mennyiségnek kb. 1/3 van még olyan állapotban, hogy azt egyszer majd föl kéne újítani. Azért fontos, hogy megőrizzük a régi járműveket, vonatokat, épületeket, mert ez a vasúti kultúrának a része. A vasúti kultúra az 150, illetve 170 éve működik Magyarországon, a világon másutt is, és csodálatos eredményeket hozott létre, csodálatos járműveket, és még csodálatosabb épületeket, és ezt nekünk kötelességünk ugyanúgy megőrizni, mint a kastélyokat, meg a várakat.